Ezren lettünk, el sem hiszem. 1000 hasonló gondolkodású ember, akit érdekel, ami itt van a csatornán, itt van velem. Tudom, hogy ez valakinek nem sok, de nekem rengeteg, szóval nagyon szépen köszönöm nektek. Örülök, hogy ennyi embernek érdekes, amit csinálok. Majdnem 2 éve kezdtem el ezt a csatornát, és ez alatt rengeteg élményem gyűlt össze, melyeket meg is oszthattam veletek. Nekem nagyon sok jó kedvet okozott ez a csatorna, és remélem, hogy nektek is, bár nem volt mindig minden szuper. Például nemrégiben, mint tudjátok, átbögtem a kezem, egy nektek szánt, de végül soha el nem készült faragós videó közben. Volt egy nagyon-nagyon kellemetlen hányás is, nem olyan rég, a legutóbbi csípős kihívásom után. Ettől függetlenül közösen megfőztünk jó pár remek italt, és izzasztóan csípős perceket éltünk meg, sőt még kertészkedtünk is, néha rádiózgattunk, és még egy kis kütyüzgetés is belefért. Volt már pár lemezbontás is, és elárulom, hogy nem sokára kazetták is jönnek, hogy az ilyen szottyos vénemberek, mint én, élvezkedhessünk rajtuk. Voltak és lesznek is késes témák, rengeteg szivaros, pipás okosság. Volt összesen 197 videó, 197.635 megtekintés, és eddig összesen 5575 órányi megtekintési idő részletekről. Így telt hát el veletek ez a majdnem 2 év, mely alatt 1000 feliratkozóra gyarapodtunk, én tehát még egyszer nagyon szépen köszönöm nektek, és ígérem, hogy a jövőben is mindent meg fogok tenni, ami az időmből és az energiámból kitelik, szóval sokasodjunk barátaim, és üljetek le egy percre.